Sziasztok, én The Young Driver van vagyok, és ma fogjuk elindítani ezt a csatornát, amely arról fog szólni, hogy egy 15 éves személy, aki nem rendelkezik jogsival, fog tesztelni. Természetesen magánterületen fogjuk ezt végezni. Tesztalanyunk egy nagyon népszerű népautó, egy kis városi csodajárgány, ez pedig egy Opel Corsa a D-szériából való, ez 2013-as évjáratú egyébként, és egy dízel motor van benne, méghozzá az 1.3-as CDTI, ami verziótól függ, egyébként ez 75 lóerős. Elmesen lehet benne végig is férni hárman, és hogyha közelebb jövünk, akkor megmutatjuk a csomagtartót is. Egyébként, hogyha az ember hárman utazik benne, akkor teljesen jó, mert végülis ma a csomagtartó, egyébként alapból a csomagtartó az 280 liter. Hát a perem magas, de hát nem is utazó autónak veszi az ember, hanem városi autónak. Mert hogyha beszállunk, akkor ugyan látjuk, hogy sok a kemény műanyag, ez teljesen egyértelmű, tehát nagyon fájóan kopogó sok műanyag van, és van zongora lakunk is, ami nagyon karcolódik, és borzalmas tapintású, de hát van itt ilyen alumínium hatású műanyag is, ami már azért egy fokkal jobb. Van egy 5 fokozatú manuális váltónk, ami hát tulajdonképpen nem annyira vajpuhán kapcsolható, de végülis városba ideális. Most nézzük, hogy milyen vezet. Hát ez az autó városi flangálásra való, hogy elmenjünk munkahelyre. Nézzük. Tehát finoman kanyarodik, a kormány hát ugye városi áttételű, tehát nem mondom azt, hogy van benne érzés, mert hazudnék. Hát a váltó az meg lötyögős és elég nehezen kapcsolható, viszont a kuplung, most nem ezt mutattuk be, de hogyha a kuplungot fölengedjük, akkor is el tud indulni az autó. Viszont a lengés csillapítással vannak azért itt problémák, tehát viszonylag sokszor felüt sajnos. Az elején nulla a nyomaték, aztán szépen megjön, és 2-esbe 60 körül már szépen tudunk menni. És akkor már nagyon jól megjön a hangja is, de 1-esben 40 az a legjobb. De mondjuk azért erre a shift ikonra felhívna mindenkinek a figyelmét, tehát ez a vezetési élmény teljes meg, és amikor mondtuk, hogy elkezd már húzni az autó 2000-től, akkor jelzi nekünk a kis ikonka, hogy egyel föl kéne váltani. Tehát tulajdonképpen annál lejjebb sose kéne ásni. Tehát az autó fordulékony, mondom, van azért utána nyomaték, ami tudja röpíteni a kasznit, előtte nincs, de azért van, amikor már a rendelkezésre áll. Ami az árát illeti egy ilyen autónak, a használtautó.hu-n lehet kapni korzákat különböző árban, hát a legolcsóbb korzák azok 60 lóerősek, benzinesek, vagy akár dízelek, azok akár már megkaphatók 850 000-ért is, és egyébként ez az 1.3-as CDTI, amit megmutattam, hogy azért ez egy elég jó autó, ez egyébként a kínálat viszonylag alját képzi, tehát egy ilyen autót már meg lehet kapni 1 millió forintért. Persze nem a legszebb darabok, de hogyha szebbet akar az ember, akkor 1.200.000 környékén vesz az ember egy Opel Corsát. Ugye van ebből OPC is, azok 2 millió környékén vannak ugye ebből a szériából, az benzines természetesen. Amiről még nem beszéltünk, az a fogyasztás. Ha így nyomjuk neki, akkor kicsit magasabb, akkor azért 6, akár 7 literre is felkúszhat. Egyébként napi használatban 5-öt simán ki lehet belőle hozni. Ha nagyon vigyázunk rá, hogy a vezetési élményből aztán végképp nem maradjon semmi, akkor akár 4,5 liter környékén is meg lehet tartani. Így lehet gyorsulni, már elindítottuk, nagyon jó. Akkor menjünk. Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót, és hogyha tetszett, légy szíves, dobj egy lájkot, illetve iratkozzál fel, még csak most indul be a csatorna, ezért nem volt annyira jó a minőség, ezt elismerem, de dolgoztam a videóval, úgyhogy kérlek iratkozzál fel. Köszönöm.
Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót, és hogyha tetszett, légy szíves, dobj egy lájkot, illetve iratkozzál fel. Még csak most indul be a csatorna, ezért nem volt annyira jó a minőség, ezt elismerem, de dolgoztam a videóval, úgyhogy kérlek iratkozzál fel. Köszönöm.